És ami óriási, és nem áttolni akarom a felelősséget. Félre ne értsen senki, az elmúlt 16 évben a túloldal összes baloldali politikusa. Aztán azok híján az összes magát függetlennek becéző baloldali média. A 444-től a Telexig, a 24.hu-tól a HVG-ig, és az összes megmondó emberük Botyondi. Edinától a magát humoristának képzelő, hey! Somogyi Andrási, Bödös Tibortól Puzsér, Robertig, és hosszan mondhatnám, Azariától Krúbi, és sorolhatnám. 16 év alatt mesterségesen előállítottak egy olyan helyzetet, hogy a tonnás súlyokat, amelyekben valódi érték volt, és őszinte szándék volt, és egy országépítő szándék. Azokból 100 ilyet zárójelbe tettek. Kiröhögtettek, belerúgtak, lejárattak, és a 20-30-50 kilós súlyokat pedig fölnagyították. Bolhából elefántot csináltak, és megtévesztettek egy csomó ember. Hozzáteszem, nagyon tehetségesen csinálták. Ebben jó